A 2018-as év nem úgy alakult Bakosi Péter számára, ahogyan azt szerette volna. A 25 éves magasugrót sérülések hátráltatták, mindössze 220 cm-ig jutott, igaz fedett pályán és szabad téren is meg tudta védeni magyar bajnoki címét. Péter már elkezdte a felkészülést a következő évre, nemrég érkezett haza Stuttgartból, ahol Kiss Tamás, a német atléta válogatott ugrószakágának vezetője irányította edzéseit. Egy kemény alapozáson vagyok túl, szerencsére nagyon jól sikerült, sérülésmentes volt, nem zavartatta, nem hátráltatta semmi a felkészülésemet eddig jelen pillanatban. Most már áttértünk arra az edzésmunkára, hogy ő több pihenése és jóval több minőségi munka, elkezdtünk szépen gyorsítani, és ugye mellette fogyni is a januárban kezdődő versenyekre. Kinti edzőpartnereim ugye Tamásnak a tanítványai voltak, nem egy nagy csoport, jelen pillanatban olyan 8 főből áll, ezek között ugye a idei Európa-bajnokságon volt magasugró lánya harmadik, távolugró srácsa második lett, szóval egy elég nívós csapatban edzek. Péter karácsony után utazik ismét Stuttgartba, ahol egy felmérésen és néhány technikai edzésen vesz részt. Az egyetemi vizsgákat követően január közepén ismét Németország felé veszi az irányt a nyíregyházi atléta, aki az egyéni csúcsot jelentő 226 cm teljesítésével juthat ki a glasgowi fedettpályás Európa-bajnokságra. Január végén, 20-án, ha minden igaz, Hustapecén fogok versenyezni legelsőnek. Erre a téli szezonra, mivel elég rövid, 5 versenyt terveztünk, és a 6. verseny az Európa-bajnokság lenne, amire 226 a szint. Bakosi 2015-ben Prágában, 2017-ben pedig Belgrádban ott volt a fedett pályás ebén. A magasugró reményei szerint 2019-ben is tagja lesz a kontinens viadalra utazó magyar válogatottnak.